Köszöntöm a kedves nézőket! Ismét az Etno című műsorunkkal jelentkezünk, amelyben a népviseleteket és a hozzájuk fűződő hagyományokat mutatjuk be. A műsor első részében a Rába közben jártunk, ma pedig vendégeink segítségével ugyancsak a Dunántúlra, méghozzá Somogy megyébe utazunk. Emlékeztetőül csak annyit, hogy az öltözködés módja tájékoztat viselőjének életkoráról, állapotáról, alkalmi szerepéről, vagy akár vagyoni helyzetéről. Ma is itt van velünk Kis Imre Szerda Anna, a Topolyai Kodály Zoltán Magyar Művelődési Központ egyik művészeti vezetője. Szia Anna, jó napot kívánunk! Jó napot kívánok! És itt vannak velünk a gyerekek is, Nyirádi Marcel, szia Marcel! Szia. És Csincsák Virág, szia! Szia! Remélem, hogy érdekel majd benneteket is az, amit most mi beszélgetni fogunk Pannával a viseletekről. Ugye Somogy megyébe kalauzoljuk el most a kedves nézőket. Ennek a székhelye, annyit kell elmondani, hogy Kaposvár, a második legnagyobb városa pedig Siófok. Vajon mi jellemezte az ottani népviseletet? Ez a népviselet is sokszoknyás népviselet. Széles szoknyákban jártak, sok szélből álló szoknyában jártak. A somogyi népviselet itt látható a közepén. Egyik fajtája vagy egyik változata, mert nem csak ilyenekben jártak természetesen, volt olyan szoknya is, ami nagyvirágos, köténynek is lehetett más formája is, a blúz is lehetett, és az ing, bocsánat, lehetett rövidújú, és ilyen bevarott ujjal. Ez egy röpike, ami itt látható, röpikének hívjuk mi, így a szoknyán, kötényen kívülre tesszük. Könnyű is az anyaga, igen, könnyű is az anyaga, és táncolás közben ez is olyan szépen mozog a nőkön, lányokon, ugyanúgy, ahogy a szoknya. A kötény viszont egy kicsit nehéz, hogyha az anyagát nézzük. Igen, egy kicsit nehezebb anyagból készült, de ennek is ugye megvolt az oka, hiszen Somogyban, de nem csak Somogyban, a női szépségideál az volt, hogy elől legyen lapos, hátul pedig kerek. Most ennek érdekében ugye elől nem kellett, hogy fölálljon a szoknya, hogy kidomboruljon, hanem leszorították, mondjuk a nehezebb kötényanyag is ezt egy kicsit szolgálja. Hátul viszont, hogy minél kerekebb legyen a fenekük, farpárnát használtak, megmutatok egyet, ami nekünk is van, mi is szoktunk ilyet használni. Tehát ez egy ilyen 20 centis szoknya tulajdonképpen, ami csak a feneket emeli ki, tehát itt elől kapcsoljuk össze, elől pedig nincsen semmi, tehát hogy ne domborodjon a hasunk, hanem hogy a fenekünk minél nagyobb legyen a viseletben. És ki is van keményítve. Ki van keményítve természetesen, igen. Emeledik még jobban. Igen, ki. Igen. Ez a népviselet, amit rajta van a bábun, piros szoknya, ugye, piros virágos, igen, szoknya, és alsó szoknyák is vannak alattuk. Sok alsó szoknyát vettek a somogyiak a viselet alá? Igen, legalább ötöt. Most itt lehet, hogy alatta nincsen öt, csak négy. De gyönyörű slingelt. De slingelt alsó szoknyákat használunk, így van. Ez éppen egy olyan csipke, ami gépi hímzéssel készült, tehát ez egy gyári csipke. Majd lesz alkalmunk látni kézzel slingelt alsó szoknyákat is. Ünnepre egyébként Somogyban is a selymet és a bársonyt használták, tehát ezek a drágább kelmék voltak azok az anyagok, amiket ünnepre használtak. Az olcsóbb kelméket használták a hétköznapokra, vagy használták a táncra. Ez a szoknya éppen egy ilyen könnyű kelméből készült, és apró ráncokra van szedve. Ugye az is jellemezte, hogyha sötét falú, sötét alapszínű volt a szoknya, igen, akkor fekete, igen, kötényt, ha világosabbakhoz pedig színes kötényt, igen, kötöttek. Mennyiben különbözik a... mert ez egy felnőtt viselet, ugye? A felnőtt viselet a gyerek viselettől, ami itt van az asztalon.
A gyerekviseletek közül hát szintén egy fehér röpikét mutatok meg. Ezt éppen rózsaszínnel díszítettük, rózsaszín gombokkal, rózsaszín farkasfogakkal, de hasonló karakterű, mint a női blúz, tehát itt mellben varott, innen ráncolt, és ugye bő az alja, amit szintén a szoknya tetejére rátesznek a lányok. Van itt egy virágos kis szoknya is, ez szintén ugye gyerekviselet, ehhez mondjuk fehér kötény illik, de van itt színesebb röpike is, tehát ami virágos anyagból készült, és mivel gyerekekről van szó, hát akkor nagyon szeretjük, hogyha fehér szoknyában táncolnak, és színes kötényt teszünk elébük, ebben nagyon csinosak szoktak lenni a lányok, az is egy kikeményített szoknya. Az is jellemző még egyébként, hogy nem mindenhol öltöztetik ugyanúgy a gyerekeket, mint a fölnőtteket. Tehát van, amikor a gyerekekre nem adnak, a kislányokra nem adnak annyi alsó szoknyát, mint a fölnőttekre, hanem szegényesebben öltöztetik őket, tehát egyszerűbben öltöztetik őket, és amikor megnőnek, ahogy nőnek, úgy gazdagodik a viselete. De vannak olyan területek is például, ahol teljesen ugyanúgy öltöztetik fel a kislányokat, mint a fölnőtteket. Azután van egy másik féle blúz is somogyban. Hát itt van egy ilyen fehér betét ezen a blúzon, galléros és derékban vágott, és ugyanabból az anyagból készül az alja is neki, tehát a fodorja ennek a blúznak, ez persze széles, mert ez is kimegy a szoknyára. Egyébként drágák ezek a viseletek? Minden viselet drága tulajdonképpen, mert valamelyik része biztos, hogy drága anyagból készül. Hogyan tudjátok most beszerezni azokat az anyagokat, amelyekből lehet készíteni ezeket a viseleteket? Hát nagyon gyakran ugyanolyan anyagot nem is tudunk beszerezni, csak hozzá hasonlót. Nagyon nehéz megtalálni sokszor a megfelelő anyagot, hogy minőségében, tehát vastagságában, súlyosságában, tehát esésében megfelelő legyen, meg még olyan mintázata is legyen, ami megfelelő annak a vidéknek. Eddig ugye beszéltünk a gyerekek, pontosabban a lányok viseletéről, és a hölgyek, nők viseletéről. Vajon a férfi viselet mit rejt? Somogyban is nagyon szívesen használták a rojtos bőgatyát, de természetesen használtak csizmanadrágot is, mondjam így, tehát ilyen pricses nadrágot, de talán jellemzőbb volt a rojtos bőgatya. Beszéljünk egy kicsit a kiegészítőkről is. Mi az, ami kiegészítette ezeket a viseleteket? Látom, itt piros gyöngy van a bábunk nyakában. Igen, igen. Mindenféleképp kedvelték, akkor is szerették magukat a nők díszíteni, úgyhogy gyöngyöt mindenféleképp tettek a nyakukban. Közkedvelt volt természetesen a piros gyöngy, nagyon sokszor fülbevalót is használtak. Hát ami éppen a divat volt, aranyat, ezüstöt, vagy amire éppen tellett nekik. Ahol szláv népekkel keveredtek, ott, vagy éltek együtt, ott gyakran olyan nyakbavaló is előfordult, vagy olyan nyakbavalót is használtak, ahol mondjuk a sárközben, ahol pénzérméket fűztek föl a nyakláncra. Na hát javaslom akkor, hogy nézzünk meg egy táncot, egy Somogy megyei táncot, és utána beszélgetünk egy kicsit erről a táncfajtáról is.